Sziasztok, és nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Én Hak Dominik vagyok. Ez pedig a harmadik űr teológiai, vallásokkal és egyházakkal foglalkozó videósorozata. A mai adásban a judaizmusról lesz szó. Terveim szerint a videó megnézése után már rendelkezni fogsz egy átfogó képpel a témát illetően. Kezdődjön tehát az objektív és informatív videó a judaizmusról. A nézéséhez kellemes időtöltést kívánok. Tartsatok velem! A judaizmus mint vallás korának meghatározása nem feltétlenül egyszerű dolog, több szempont alapján vizsgálandó. Nos, azt tudhatjuk, hogy a judaizmus mint vallási rendszer kialakulása a babiloni fogság utáni időszakra tehető, azaz az időszámításunk előtti 6. századra, amikor is a zsidó közösség visszatért Júdeába és felépítette a templomot. Azonban a vallás gyökerei visszanyúlnak egészen a késő bronzkor idején élt Mózeshez. A héber Tanach legrégebbi része, a Tóra véglegesítése az időszámításunk előtti 13. és 12. század környékére tehető. A judaizmus egyike az első aktív monoteista vallásoknak, azonban nem feltétlenül nevezhető az elsőnek. Ott van példának okáért az egyiptomi fáraó Enhaton, vagy más néven 4. Amenhotep, aki egy monoteista vallást vezetett be Áton Isten tiszteletére, még az időszámításunk előtti 14. században. Azonban Enhaton vallása nem maradt fenntartósan a judaizmussal ellentétben. Ígyeképpen a judaizmus tekinthető az első tartós és valóban nagy hatással bíró monoteista világvallásnak. A világvallások általában olyan összetett hitrendszerek, amelyek széles körben elterjedtek, legalább több millió követővel rendelkeznek, és globális hatást képesek gyakorolni. Nos, kijelenthetjük, hogy a judaizmus megfelel ezeknek a kritériumoknak. A judaizmus kronológiailag az első ábrahámi vallás, ugyanis a zsidók az első olyan nép, amely Ábrahámot tartja a hitük atyjának. Ábrahám a modernkori kutatók szerint időszámításunk előtt 2000 és 1800 között élhetett. Az ábrahámi vallások közé tartozik még a kereszténység, valamint az iszlám, amelyek bár később jelentek meg, mégis Ábrahámot szintén fontos szereplőnek, a szellemi, illetve a tényleges ősatyjuknak tartják, aki szüntelenül Istennel járt. A judaizmus több ezer éve meghatározó szerepet játszik a vallási és kulturális történelemben. Mivel a judaizmus egy erősen etnikai vallás, így a zsidó nép lélekszámával szorosan összefügg a hívők száma is. Napjainkban hozzávetőlegesen mintegy 15 millió zsidó él. Ezáltal a judaizmus a 10. legnépszerűbb vallásnak számít a világon, a követők számát tekintve. Fontosnak tartom megemlíteni, hogy a teljes videóban miért a zsidó kifejezést használom a judaizmus hívőire. Ugyanis a zsidó megnevezés magukra az emberekre és a vallás közösségére utal. Ez a megnevezés használatos vallási, kulturális és etnikai értelemben is. A héber szó leginkább az ókori népre és magára a nyelvre utal. És bár a modern korban szintén így említjük a zsidók nyelvét, azonban nem jellemző, hogy az emberekre magukra is alkalmaznánk ezt a kifejezést. Továbbá az izraelita szót történelmi kontextusban használják az ókori Izrael népére, azonban modern értelemben meglehetősen ritkán használatos. Nézzük a judaizmus szent literatúráit. Ott van a Tanach. A Tanach gyakorlatilag a héber Biblia neve, amelyet a legtöbb keresztény ószövetségnek, vagy más néven Ótestamentumnak nevez. A Tanach valójában egy trilógia, és a Tanach szó a héber Biblia 3 szakaszának nevéből áll. Ez a 3 szakasz a Tóra, a Nevim és a Ketuvim. Ezen 3 szakasz nevének első betűiből olvasható össze a T, az N és a K. A vagy a Tanach szó. A 3 szövegrész közül az első, azaz a Tóra számít a legszentebb könyvnek. A Tóra 5 könyvből áll, amelyek a következők. Első a Teremtés könyve, vagy Genezis. Második a Kivonulás könyve, vagyis Exodus. Harmadik a Léviták könyve, vagyis a Levitikus. A negyedik a Számok könyve, vagyis a Numeri. Az 5. a második törvénykönyv, vagyis a Deuteronomium. Ezeket más néven például Magyarországon is egyszerűen csak Mózes 5 könyvének nevezzük. Ezen könyvek szerint kezdetben Isten 6 nap alatt teremtette meg a világot, amely időszak végén megteremtette magát az embert is.
A tökéletlenség egy eredmény, egy velejárója volt az emberi engedetlenségnek, amelyet Istennel szemben mutatott az első emberpár. Ez egészen pontosan a szabad akaratból eredt. Így az ember a rossz utat választotta. Ahogy telt az idő, bár több olyan személy is élt, aki Istennek tetsző életről adott tanúbizonyságot, mégis volt egy különleges személy, aki sokkal közelebb állt hozzá, mint bárki más. Ezt a különleges férfit Ábrámnak hívták, aki a zsidók ősatja. Ábrám, akit Isten átnevezett idővel Ábrahámnak, kapott egy feladatot, hogy költözzön el a Mezopotámiában található otthonából, és menjen el egy kijelölt területre, amelyet Kánaánnak hívnak. Isten ebben az időben egy alkut vagy más néven szövetséget kötött Ábrahámmal, és megígérte neki, hogy nagy nemzetté teszi a leszármazottait, még ha ez az ő és felesége számára lehetetlennek is tűnt akkor. Emellett Isten ekkor felajánlotta neki, hogy leszármazottainak ígéri Kánaán egész földjét. Ezen szövetség létrejötte után Isten meghagyta, hogy minden leszármazottjának előbőrét el kell távolítani, amely a megkötött szövetségük jelképe. Ezt a zsidók a mai napig szigorú szokásként, identitásbeli kérdésként kezelik, amely a vallásos és kulturális örökségük jelképe. Később Ábrahám unokája, akit Jákobnak hívnak, szó szerint egy egész éjszakán át hadakozott egy angyallal, akitől áldást kért. Az áldásról tanúbizonyságot a kapott neve által szerzett, amely a küzdelem után Izrael lett, és amely azt jelenti, hogy Istennel küzdő. Nos, Jákobnak, vagyis Izraelnek 12 fia született, és leszármazottjaikat ekképpen az ő neve által Izrael fiainak, vagy más néven izraelitáknak kezdték nevezni. Egy kis idő elteltével Izrael fiai Egyiptom rabszolgáivá váltak. Ekkor egyikük, akit Isten választott ki, nevezetesen Mózes, feladatot kapott, miszerint ki kell vonulnia a néppel, és a vezetése alatt az ígéret földjére kell menniük. A vándorlás alkalmával Mózes és a nép megérkezett egy különleges helyszínhez, a Sínai hegyhez. Ezen a szent helyen adta Isten Mózesnek a teljes Tórát, amely 616 micvát, vagy más néven parancsolatot tartalmazott. Ezek közül a leghíresebb a 2 kőtáblára írt 10 parancsolat volt. Ez a szövetség megköveteli a zsidóktól, hogy csak az egyedüli Istent imádják és kövessék törvényeit. Amiért cserébe Isten megáldja a zsidó népet és szent nemzetté teszi őket az ígéret földjén. Az izraeliták végül királyságot alapítottak, és egyik királyuk Salamon szent templomot épített Jeruzsálemben. Ez a szent hely otthont adott a Frigyládának, vagy más néven a Szövetségládának, illetve a hely, a zsidó istentisztelet szent szívévé vált. Salamon királysága ekkor ketté vágta magát. Izrael, amelyet a 10 törzs lakott, északon Jákob fiaitól származott, Judát pedig a másik 2 törzs lakta. Időszámításunk előtt 722-ben az asszírok meghódították Izraelt. Így Júda maradt az egyetlen fennmaradt zsidó királyság. Nos, Júda Jákob egyik fia volt. A neve azért annyira jelentős, ugyanis a nevéből származtatjuk magát a zsidó vallás nevét is. Ahogy telik az idő, időszámításunk előtt 587-586 környékén a babilóniaiak meghódították Júdát. Ekkor lerombolták a szent templomot, számüzetésbe és babiloni rabszolgasságba taszítva a népet. A szent templom lerombolása és a babiloni számüzetés szívszorító történelmi esemény a zsidó társadalom számára. Azonban ezt követően 539-ben megérkezett Kürosz, a hatalmas perzsa uralkodó. Ő elfoglalta Babilont, kiszabadította a zsidókat, és általa a szent templom újjáépülhetett. Kürosz egyébként zoroasztrianista volt, amely vallásról szintén készült videó. A leírásban, illetve a jobb felső sarokban található i betűre kattintva megtalálhatjátok a linket a videóhoz. Nos, ezzel a történettel véget ír a Tanakh. Az eddig elhangzott és a témák közti történések képzik gyakorlatilag a zsidó nép hitének alapját. A szent templom első lerombolása után eljutunk szépen lassan időszámításunk szerint 70-hez, amikor is a rómaiak ismételten lerombolják a szent templomot. Ezt követően a héberek ugyancsak számüzetésbe kerülnek. A zsidók az első század végére szétszélettek a világon.
Európában, Észak-Afrikában és a Közel-Keleten alkottak elsősorban diaszpórákat, amely időszakonként üldözéseket és népírtásokat szenvedtek el a környező népektől. A diaszpora kifejezés a görög diaszpeirein szóból származik, ami szó szerint szétszóródást jelent. Ez a 2 évezredes számüzetés egészen pontosan 1947-ig tartott Palesztina felosztásáig, és a modern izraeli állam 1948-as megalapulásáig. Fontos látni, hogy ezt a mintegy 2 évezrednyi úgymond szünetet rengeteg történés árnyékolta be, azonban ezen időszak alatt nem létezett a gyakorlatban Izrael, mint szervezett társadalom, így a hitük fejlődése is külön úton haladt. Ábrahám egy olyan világban élt, amely sok-sok istenbe hitt. Ilyen volt például Marduk a teremtés és a vihar istene, Nergál az alvilág és a háború istene, illetve Dagan a termés és a mezőgazdaság istene. Ábrahám hite azonban merőben eltért a kortársaiétól. Ő egyetlen Istenben hitt, a világegyetem egyedüli, mindenek felett álló, halhatatlan és örökkévaló teremtőjében, akiről minden bizonnyal az őseitől hallhatott. Nos, szerinte ez az Isten nem csak, hogy mindent tudó volt, hanem Ábrahám őt magának, az erkölcs forrásának is tekintette, aki elvárja a követőitől, hogy az ő általa megszabott erkölcsös életet élje. A Tanakon kívül a másik szent literatúra a Talmud. A Talmud a zsidó vallásjog és a rabbinikus irodalom egyik legfontosabb és legbefolyásosabb műve. A Talmud 2 fő részből áll. Az első a Misna, a második pedig a Gemara. A Misna a szóbeli törvény írásos gyűjteménye, amely időszámításunk után 200 körül készült el Jehuda hanászi rabbi által. 6 rendbe, azaz szederbe van osztva, amelyek különböző jogi, vallási és társadalmi kérdéseket tárgyalnak. A Zeraim a mezőgazdasági törvények és imák, a Moed az ünnepi és sabbati törvények, a Násim a házassági és családi törvények, a Nezikin a polgári és büntetőjogi törvények, a Kodashim a templomi áldozatok és szentségek, a Tohorot pedig a tisztasági törvények. A Gemara a Misna részletes magyarázata és kommentárja, amely vitákat, történeteket és elemzéseket tartalmaz. A Gemarának 2 változata létezik, a jeruzsálemi Talmud, valamint a babilóniai Talmud. A jeruzsálemi Talmud az időszámításunk utáni 4.-5. század környékén készült el a mai Izrael területén. A babilóniai Talmud pedig az időszámításunk utáni 5.-6. században készült el Babilóniában, a mai Irak területén, és ez a 2 közül a gyakrabban tanulmányozott és befolyásosabb változat. A Talmud fejlődése 3 szempont alapján vizsgálandó. A szóbeli hagyomány szerint, a Misna összeállítása szerint és a Gemara fejlődése szerint. A zsidó vallási törvényeket és szokásokat eredetileg szóban adták át, nemzedékről nemzedékre. Ezek a szóbeli tanítások képezték a Misna alapját. Időszámításunk után 200 körül Jehuda nahászi rabbi összegyűjtötte és rendszerezte a szóbeli hagyományokat, amelyeket a Misna formájában készítettek el, írásban rögzítettek. A Misna tanulmányozása és elemzése során keletkezett a Gemara, amely kiegészítette és magyarázta a Misnát. És ahogy már mondtam, a jeruzsálemi Talmud a mai Izrael területén készült, az akkori és ottani környezetben. Emellett a babilóniai Talmud más időben, más helyen született. Ennek értelmében a különböző környezetek különböző meglátásokat taglalnak. A halakha zsidó vallási törvények és előírások összessége, amely a Tórán, a Talmudon és más rabbinikus irodalmon alapul. A szó eredeti jelentése járni vagy úton lenni, és a gyakorlati vallásos életre utal. A halakha kiterjed a zsidó élet szinte minden aspektusára, beleértve a vallási, az etikai, a családi, a polgári és büntetőjogi kérdéseket is. A Talmud tanulmányozása a zsidó vallási oktatás központi része. A jesivák, azaz zsidó vallási iskolák és tanulmányi intézmények elsődleges célja a Talmud mélyreható tanulmányozása. A Talmud nem csak jogi, hanem etikai, filozófiai és történeti tanításokat is tartalmaz. A Talmudot gyakran párokban tanulmányozzák, ami lehetővé teszi a mélyreható vita és elemzés módszerét. A Talmudhoz számos középkori és modern kommentár készült, amelyek segítenek a szöveg megértésében. A legfontosabb kommentárok közé tartozik Rásié, vagyis Rabbi Shlomo Yitzhaki kommentárja és a Tosefoté,
ami Rási tanítványainak és követőinek kommentárja. A Daf Yomi egy modern tanulási program, amelyben a résztvevők naponta egy oldalt tanulnak a Talmudból. Így hozzávetőlegesen 7,5 év alatt végigérnek az egészen. A judaizmus gazdag irodalmi hagyományokkal rendelkezik, amely a Tanachon és a Talmudon kívül is számos fontos művet foglal magában. Ezek az írások különböző időszakokban keletkeztek és különböző témákat ölelnek fel, beleértve a vallási törvényeket, a filozófiát, az etikát, a miszticizmust és a történelmet. Van több főcsoport, amelybe sorolható a judaizmus literatúrája. Ott vannak a midrás irodalmak, ezek kommentárok és magyarázatok. Ott vannak a halachikus irodalmak, a zsidó törvények kodifikációja, amely rendszerez és összefoglal. Ott vannak a filozófiai és teológiai művek. Ezek a zsidó hit összeegyeztetése többek között az arisztotelészi filozófiával, a kötelesség és elkötelezettség kérdéseivel foglalkoznak. Ott van a kabbalisztikus irodalom. Ezek misztikus kommentárok a Tórával és a világ teremtésével kapcsolatban. Tárgyalják többek között még az ABC betűinek kozmikus szerepét is. Ott vannak az etikai irodalmak. Ezek az ember jellemfejlesztését, a szellemi tökéletesség elérését, az erények és a helyes viselkedés különböző aspektusait tárgyalja. Ott vannak a kommentárirodalmak. Ezek magyarázatok a Tanach és a Talmud szövegeire, a mélyebb jelentések megfejtését szolgálják. Ott vannak a középkori és modern reszponzairodalmak. Ezek a rabbinikus döntvények és válaszok különféle vallási és jogi kérdéseit tárgyalják. Ott vannak a történelmi és krónikai művek. Az ókori Izrael történetét tárgyalják. A zsidóság igazságait és a zsidó nép történelmét veszik egy fiktív párbeszéd formájában. Valamint ott vannak a liturgikus irodalmak is. A zsidó imákat és áldásokat tartalmazzák, amely a mindennapi és ünnepi imákat egyaránt érinti. Ezekben vannak az ünnepi imák gyűjteménye, amelyet a nagy ünnepek alkalmával használnak. Most térjünk át a vallási irányokra. A judaizmus vallás irányzatai és ágai különböznek egymástól a teológiai kérdésekben és a gyakorlati alkalmazásban. Az ortodox judaizmus a hagyományos, szigorúan vallásos gyakorlatokat követi. Az ortodox zsidók hisznek a Tóra és a Talmud isteni eredetében és tekintélyében. Az ortodoxok betartják a vallási törvényeket a mindennapi életük minden területén. Ágai közé tartozik a modern ortodoxia, a haredi, vagyis ultraortodox ág, valamint a haszidizmus. Az ortodox követők száma becslések szerint a világ zsidó lakosságának hozzávetőlegesen 10-15%-át teszi ki. A második fő irányzat a konzervatív judaizmus. A konzervatív judaizmus a hagyományok és a modern élet közötti egyensúlyt próbálja megteremteni. Elfogadja a zsidó törvényeket, azonban nyitott a változásokra és az alkalmazkodásra. A követők száma a világ zsidó lakosságának hozzávetőlegesen 18-20%-a. A mérsékelt vallási gyakorlatok, nyitottabb teológiai megközelítések, a nők szerepének hangsúlyozása és a modern kérdésekkel való foglalkozás, mint amilyen például a homoszexualitás jellemzi ezt az irányzatot. A harmadik fő irányzat a reformjudaizmus. A reformjudaizmus liberális és progresszív megközelítést képvisel. Nagy hangsúlyt helyez az egyéni individumra és a vallási gyakorlatok személyes jelentőségére. A reformjudaizmus a világ zsidó lakosságának hozzávetőlegesen 35-40%-át teszi ki. Jellemzői a meglehetősen rugalmas vallási gyakorlatok, a nők és férfiak egyenlősége, valamint nyitottság a modern értékekre és a társadalmi változásokra. A negyedik fő irányzat a rekonstrukcionista judaizmus. A rekonstrukcionista judaizmus a zsidó vallást egy folyamatosan fejlődő kultúraként tekinti. Ők hisznek abban, hogy a vallásos hagyományokat meg kell újítani és adaptálni kell a modern korhoz. A rekonstrukcionista zsidók a világ lakosságának meglehetősen kevés, hozzávetőlegesen 2-3%-át teszi ki. Jellemzői a rugalmas és progresszív vallási gyakorlatok végzése, illetve a közösségi, demokratikus döntéshozatal a vallási ügyekben. A főbb irányokon túl vannak kisebb irányzatok és szekták, amelyek csoportokat alkotnak. Ezek között vannak a karaimok. Ők egyedül a Tanakot fogadják el vallási tekintélyként. Elutasítják a Talmudot és a rabbinikus irodalmat. Számokat tekintve világszerte mintegy néhány 10 000 karaim zsidóról beszélhetünk. Ők elsősorban Izraelben és a volt Szovjetunió területén élnek. Jellemzői a hagyományos vallási gyakorlatok végzése,
valamint a sajátos szertartásaik és ünnepeik. Második a szefárd és a mizrahi irányzatok. Ezek a Spanyolországból és a Közel-Keletről származó zsidók hagyományait követik, bár megkülönböztethetőek más csoportoktól, azonban többnyire a judaizmus ortodox főirányzatát követik. A szefárd és mizrahi zsidók a világ zsidó lakosságának nem pontosan meghatározható, azonban jelentős részét képzik. Jellemző a sajátos hagyományaik és szertartásaik, illetve általánosságban elmondható, hogy a hagyományos irányzat hívői. A harmadik kisebb irányzat a haszidizmus. Ez az ortodox judaizmuson belüli misztikus mozgalom, amely a 18. században keletkezett Kelet-Európában. A haszidizmus a lelki élményekre, az ima és az öröm fontosságára helyezi a hangsúlyt. Nos, több százezer haszid zsidó él világszerte, főként Izraelben és az Egyesült Államokban. Jellemzői a közösségi életmód, a saját vezetők, a rabbék követése, valamint a meglehetősen szigorú vallási gyakorlatok végzése. Nos, általánosságban elmondható, hogy az ortodox és konzervatív irányzatok szigorúan ragaszkodnak a hagyományos hitelvekhez, míg a reform és rekonstrukcionista irányzatok nyitottabbak a modern értelmezésekre és a változtatásokra, míg az ortodoxok szigorúan betartják a vallási törvényeket. A konzervatívok mérsékeltebbek, a reform és a rekonstrukcionista irányzatok pedig nagyobb rugalmasságot mutatnak, míg az ortodox irányzatokban a nők szerepe korlátozottabb. A reform, a konzervatív és a rekonstrukcionista irányzatokban a nők egyenlő szerepet töltenek be a férfiakkal, míg az ortodox és konzervatív közösségekben a vallási vezetők, a rabbik szerepe meghatározóbb. A reform és rekonstrukcionista közösségekben a közösségi döntéshozatal hangsúlyosabb. Ezeknek a csoportoknak, fő- és mellékirányzatoknak bár közös történelmi és vallási alapjai vannak, mégis máshogy élik meg a hitüket. Nézzük Isten nevének a témáját. Istennel, a bizonyos örökkévalóval kapcsolatban többféle megnevezést találhatunk a Tanákban. A következő 10 a leggyakrabban használt név. Első a JHVH. Ez a tetragrammatikon, amelyet gyakran az Úrként fordítanak. A zsidó hagyományban ezt a nevet soha nem ejtik ki. Helyette gyakran Adonait mondanak. A második az Adonai. Ez a név Uramot jelent, és tiszteletből használják a JHVH tetragrammatikon helyett a felolvasások alkalmával. Harmadik az Elohim. Ez egy többes számú forma, amelyet egyes számú jelentéssel használnak, és általában Istenként fordítanak. Ez a név Isten hatalmát és teremtő erejét hangsúlyozza. Negyedik az El. Ez egy egyszerűbb forma, amely szintén Istent jelent. Gyakran összetett nevekben fordul elő, mint amilyen például az El Shaddai, vagy a már említett Elohim. Ötödik az El Shaddai. Ezt gyakran fordítják a mindenható Istennek, vagy Isten a hatalmasnak. Az El Istent jelent, még a Shaddai jelentése vitatott, ugyanis elég sokszínű, több jelentéssel bíró szóról beszélünk. Kontextustól függően általában a hatalmasságra utal. Hatodik az Ehje Ása Ehje. Azaz, vagyok, aki vagyok, vagy leszek, aki leszek. Ez a név Mózesnek lett kinyilatkoztatva az égő csipkebokornál, a Mózes második könyve 3. fejezet 14-es versében. Hetedik az El Elyon. Ez azt jelenti, hogy a legmagasabb Isten, vagy magasságos Isten. Ezt a nevet a legfelsőbb hatalom és fenség hangsúlyozására használják. Nyolcadik az El Olam. Ez azt jelenti, hogy örökkévaló Isten, vagy Isten az időn túl. Ez Isten örökkévalóságát és az idő feletti uralmát jelzi. 9. az El Roi. Ez azt jelenti, hogy látó Isten. Ezt a nevet például Hágár használta, amikor az angyal meglátogatta őt. Ez a történet a Mózes első könyve 16. fejezetében olvasható, a kifejezés pedig egészen pontosan a 13. versben található. A 10. megnevezés a Cevaot. Ez azt jelenti, hogy a seregek ura, vagy a mindenható seregek ura. Ez a név Isten hadseregek feletti uralmára utal, és gyakran a JHVH Cevaot formában fordul elő. Nos, fontos leszögezni, hogy Isten megnevezései közül a saját személy nevének tartott JHVH tetragrammatikon eredeti kiejtésének fonetizálása, vagyis kiejtésének hangalakja az évezredek alatt elveszett.
Napjainkban a szakértők szerint ehhez legközelebb a Jahve szó állhat, azonban elterjedt egy műszó is, amely összemosta, latinizálta, keresztényesítette, ha úgy tetszik, a JHVH tetragrammatikont, összemosva az Adonai megnevezéssel, amelyből megszületett a Jehova név. Nos, a név használata egy érdekes kérdés a judaizmusban. Megfigyelhető, hogy az ortodox zsidók nem mondják ki, míg csak úgy hivatkoznak rá, hogy Hashem, vagyis a név, avagy már az említett Adonai, azaz az Uram. Az ortodox zsidók nem csak a kiejtéstől félnek, ugyanis sokszor még csak le sem szeretik írni a nevet, ami által a tiszteletüket fejezik ki. A judaizmus istene, akit Jahvének neveznek, a literatúra szerint aktívan érdeklődik az emberek ügyei iránt, és számos alkalommal általában közvetett módon kapcsolatba is lép az emberekkel a földön. A judaizmus hívei meggyőződésük szerint egy speciális kapcsolatnak örvendenek Istenükkel, ami által egy személyes, közben járás nélküli kapcsolatot ápolhatnak vele. A judaizmus kozmológiája a világ és a teremtés természetével, valamint az örökkévaló Isten és a világ közötti kapcsolattal foglalkozik. A zsidó kozmológiai nézetek több forrásból származnak, beleértve a Tanákhot, a Talmudot és a kabbalisztikus irodalmat. A judaizmus szerint a világot Isten maga teremtette. A teremtés könyve a Genezis, vagyis a Mózes első könyve szerint Isten 6 nap alatt alkotta meg a világot, illetve a 7. napon megpihent. A napok értelmezése különböző. Egyesek szerint az itt említett intervallumok szó szerinti napokra utalhatnak, míg mások szerint ezek a napok a földi naptári napokhoz nem hasonlítható, jóval hosszabb időszakokat ölelhetnek fel. Nos, a judaizmus szerint Isten megteremtette a földet és az eget. A judaizmus kozmológiája szerint minden fizikai és kézzel fogható létező a földi csoportosulásban kap helyet, míg minden metafizikai létező az égben található meg, ami más szóval az isteni, természet feletti szférák helyszíne. Minden esetre a Tóra számos szimbolikát tartalmaz a teremtés és a világ felépítésével kapcsolatban. A judaizmus elismeri a szellemvilág létezését, amelyben angyalok, démonok és más szellemi lények találhatók. Ezek a lények annak céljából lettek megalkotva, hogy Isten akaratát teljesítsék, és amennyiben arra van szükség, be tudjanak avatkozni a fizikai világba a Földön. A zsidó hagyomány több szinten elhelyezkedő egek képét festi le, amelyek átmenetet képeznek a jelképes föld és az ég között. Ezen egek vagy más néven szférek kötik össze a valóságot. Itt találkozik a szent és a profán, a fizikai és a metafizikai, az ember és maga az Isten. Ezen különböző egek koncepciója a rabbinikus irodalomban és a kabbalisztikus tanokban is egyaránt megjelenik. Nos, az első ilyen ég a vilon. Az első ég feladata az időszámításunk megteremtése, a nap felkelésének és lenyugvásának biztosítása. Ezzel megteremtve a nappal a fény és az éjszaka a sötétség váltakozását. Ez az ég biztosítja az idő körforgását, és ez a fizikai valóságunkhoz legközelebb lévő alkotott szféra. Az első ég szimbolizálja az idő ciklikusságát és Isten folyamatos teremtő és fenntartó munkáját. Az idő váltakozása az emberi élet ritmusát és az isteni gondviselést tükrözi. A második ég vagy szféra a Rakia. A második ég a csillagok, a bolygók és egyéb égitestek szférája. Az itt található égitestek szabályosan mozognak az égen, betöltve az Isten által rájuk szabad rendeltetést. A második ég az angyalok lakhelye, akik különböző feladatokat látnak el. A Rakia szétválasztja a földön található vizeket és az ég feletti vizeket. Az ég ezen szintje az égi és a földi szférek elválasztását jelképezi, egy átmenet, amely a teremtés rendjének része. A kabbalisztikus hagyomány szerint a második ég a Szefirot rendszer részeként értelmezhető, ahol az isteni energia és a kozmikus rend kölcsönhatásban állnak egymással. A Rakia az a szint, ahol az isteni fény és energia találkozik a fizikai univerzum struktúrájával, közvetítve az isteni akaratot az égi testeken keresztül. A Talmudban a második ég szerepel az égbolt rétegei között, ahol az égi testek és az angyalok tevékenysége zajlik. A Midrás irodalom különböző leírásokat ad az egekről, és a második égben található csillagok és angyalok szerepét részletezi. A harmadik ég vagy szféra, vagy úgy is mondhatnám, hogy a harmadik űr, a Sehakim.
A Sehakim szintjén találhatóak azok az erők és rendszerek, amelyek felelősek a szellemi és fizikai tisztaság fenntartásáért. A harmadik ég szintjén található a mannának nevezett égi táplálék, valamint az igazak lelkének nyugvóhelye. A kabbalisztikus hagyomány szerint a harmadik ég összefügg a szefirot rendszerével, különösen a szefirot egyik fontos szintjével, amely az isteni bölcsességet és irányítást képviseli. A kabbalisztikus hagyomány szerint a világ 10 szefira, azaz isteni tulajdonság vagy emanáció alapján működik, amelyek az örökkévaló és a teremtett világ közötti kapcsolatot szimbolizálják. A kabbalában Isten végtelenségét az Ein Sof, vagyis a végtelen fogalma fejezi ki, amelyből a teremtés minden szintje ered. Ez a fogalom a harmadik égből származik, és habár ez a legszentebb helye a zsidó kozmológiának, valójában nem itt lakik Isten. És ha már megemlítettük Isten lakhelyét, a judaizmus kozmológiájában Isten nem tartózkodik az egek egyikében sem. Az Isten jelenléte a judaizmusban egy egyedi koncepciót alkot. Isten a judaizmusban egy transzcendens, ami azt jelenti, hogy meghaladja a fizikai világot, és így ő maga a teremtett univerzumon található meg. Isten nem korlátozódik a fizikai térre és időre. Habár a judaizmus literatúrája szerint Isten mindenütt jelen van, azonban nem található meg közvetlenül az egekben, vagy a fizikai világ bármelyik részén. Ezáltal a judaizmus nem nevezhető egy panteista vallásnak. Isten jelenlétére egyetlen hellyel kapcsolatban tudhatunk bizonyosságot és említést. Nevezetesen a neki szentelt szentéllyel és a templommal kapcsolatban olvashatjuk azt, hogy ezeken a helyeken valódi jelenléttel bír. A Sekiná Isten közvetlen jelenlétét fejezi ki, azonban ezzel kapcsolatban sosem egy adott fizikai helyszínt kell érteni, hanem inkább a szellemi vonatkozásában értelmezhető. A kabbala szerint Isten Ein Sof, azaz végtelen létező. Ennek értelmében ő maga nem hat közvetlenül a világunkra, ehelyett az isteni energiáját különböző szinteken és formákban közvetíti, amelyeket sefirotnak vagy szefirotnak neveznek. Ezek a szefirotok vagy emanációk Isten tulajdonságait és energiáit képviselik, és összekötik a teremtett világot magával az isteni forrással. Most beszéljünk egy kicsit a menny és a pokol képéről a judaizmusban. A Tanakh alig említi a mennyországot vagy a poklot. Egy kissé általánosabb megfogalmazás szerint a judaizmus szent literatúrája alig foglalkozik azzal a kérdéssel, hogy vajon mire is számíthat egy ember a halála után. A Tanakh több helyen említ egy szót, amit Seolnak hívunk. Ez egészen pontosan a halál helyét vagy a túlvilágot szimbolizálja. Ez a kép a görög Hádésszel azonos. A Seol a hívők szerint egy árnyékos, homályos hely, ahol a holtak lelkei tartózkodnak, és a hely nevét gyakran fordítják sírkertnek vagy alvilágnak. A Seolra a Tanakh hozzávetőlegesen 65 alkalommal utal. A Tórában, a Nevimben és a Ketuvimben egyaránt. A judaizmus hivatalos álláspontja a lélekről és a halál utáni életről nem egységes, illetve az idők folyamán különböző nézetek alakultak ki ezen a téren. A zsidó hitvilágban az emberi lélek halhatatlansága és a halál utáni élet kérdései sokféleképpen értelmezhetők, és a különböző zsidó irányzatok és források eltérő hangsúlyokat helyeznek ezekre a témákra. A Tórában kevés konkrét utalás található a halál utáni életről, és a hangsúly inkább a földi életre, illetve az isteni törvények betartására helyeződik. A korai írásokban megfigyelhető a már említett Seol koncepciója, amely a holtak birodalma, és amely, ahogy már említettem, egy homályos, árnyékos hely a zsidók szemében. Azonban ennek a helynek a létéből még nem feltétlenül következik a lélek halhatatlansága, vagy egy tudatos lét, amely a földi halál után vár az emberekre. A judaizmus későbbi szakaszaiban, különösen a farizeusok hatására elterjedt a hit a halottak feltámadásában. Ez a hiedelem a messiási időszakra és az ítélet napjára vonatkozik, amikor az igazak feltámadnak és örök életet nyernek. A rabbinikus irodalomban két fogalom jelenik meg a halál utáni élettel kapcsolatban. Az egyik a Gan Éden, amelyet Éden kertjének fordíthatunk. Ez az igazak paradicsoma. És ott van emellett a Gehinnom, vagy más néven a Gehenna. Ez a bűnösök megtisztulásának a helye. A Gehinnom egy amolyan ideiglenes helynek tekinthető, ahol a bűnösök bűneikért vezekelnek, mielőtt belépnének a Gan Édenbe.
Az ortodox judaizmusban a halál utáni élet és a feltámadás hite központi jelentőséggel bír. Az ortodox tanítások szerint a lélek bizony halhatatlan. A bizonyos igazak feltámadása és az örök élet ígérete alapvető hittételnek számít. A konzervatív judaizmus hasonlóan hisz a lélek halhatatlanságában és a feltámadásban, habár nagyobb hangsúlyt fektet a földi élet jelentőségére és a micvák, vagyis parancsolatok betartására. A reform judaizmus kevésbé koncentrál a halál utáni életre, inkább a jelen élet jelentőségére és a társadalmi igazságosság megszerzésére, illetve megtartására helyezi a hangsúlyt. Az egyéni meggyőződések ebben az irányzatban széles skálán mozognak, a feltámadás hitétől a halál utáni tudatos létezés elutasításáig. A judaizmus messiás várása és a bizonyos megváltással kapcsolatos elképzelései mélyen gyökereznek a vallásos hagyományaikban és a szentírataikban. A messiás szó héber eredetű, és a másiás szóból származik, amelynek jelentése felkent. Ez a kifejezés arra utal, hogy egy illetőt olajjal kennek fel, ami a bibliai időkben egy vezető, például királyi vagy pap hivatalos kinevezésének jele volt. A zsidóság a messiás eljövetelét jellemzően aktívan várja. A megváltó felkentet egy karizmatikus vezetőnek gondolják, akit gyakran Dávid király leszármazottjaiként emlegetnek. A messiás eljövetelének a judaizmus tanításai alapján számos kritériuma van. A messiás szerintük egyértelműen egy ember lesz, nem egy isteni figura vagy Istennek a fia. Egy olyan vezető, aki elsősorban békét hoz a világra, visszaállítja Izrael királyságát, illetve nem utolsó sorban fizikailag is felújítja a templomot Jeruzsálemben. A messiás várás alapjai a Tanakban található, különösen a prófétai könyvekben. Ezek a szövegek fellelhetőek az Ézsaiás könyvében, a Jeremiás könyvében, Ezékiel könyvében és Zakariás könyvében. A judaizmus nem határoz meg egy pontos időpontot a messiás eljövetelére. Azt tanítják, hogy a messiás akkor jön el, amikor a világ és a zsidó nép készen áll rá, és Isten úgy döntött. Nos, a keresztényi világszemlélet legfontosabb alakja Jézus Krisztus nem számít, sem felkentnek, sem megváltónak a zsidók számára. Szerintük ugyanis Jézus nem teljesítette az előbb említett kritériumokat, tehát nem hozott békét a világra, nem állította helyre Izrael királyságát, nem gyűjtötte össze a zsidókat a világ különböző helyeiről, és nem épített templomot sem. A judaizmus egyértelműen kijelenti, hogy nem tartja Jézust felkentnek, vagy megváltónak, és végképp nem tartja Isten fiának, illetve az általa hirdetett principiumok mind elvetendőek, idegenek a zsidó hit számára. A zsidók messiás fogalma egy erős politikai és vallási vezetőt akar, nem pedig egy olyan spirituális megváltót, amilyennek Jézust a kereszténység látja. Nos, ezt sumázva a messiás a héberek számára még nem érkezett el, ugyanis még nincs itt szerintük az ideje. Beszéljünk egy kicsit a jótékonyságról. A cedeka kifejezés szó szerint igazságosságot vagy igazságot jelent. Azonban ezt a szót használva a judaizmus gyakorlatában többnyire a jótékonyságra és az adományozásra utalnak. A cedeka nem csupán egy önkéntes cselekedet, hanem vallási és erkölcsi kötelesség, amely minden zsidó számára kötelező. A cedeka nem egyszerűen jótékonykodás, hanem az igazságosság része. A zsidó hit szerint mindenki köteles gondoskodni a szükséget szenvedőkről, ugyanis szerintük az anyagi javak végső soron Istené, és azokat igazságosan kell elosztani. A micvák között, vagyis a parancsolati vonatkozásban a cedeka az egyik legfontosabb törvény. A Tóra és a rabbinikus irodalom számos helyen írja a jótékonyságot, mint például Mózes 5. könyvében, a 15. fejezet 7-8 versében, amely így szól. Ha valaki elszegényedik testvéreit közül valamelyik lakóhelyeden, abban az országban, amelyet neked ad majd Istened, az Úr, ne légy kemény szívű és szűkmarkú az elszegényedett testvéreddel szemben, hanem légy hozzá bőkezű, és adj neki szívesen kölcsönt, amennyire szüksége van, és amiben szükséget szenved. A cedaka adományozásának számos módja van, beleértve a pénzbeli adományokat, élelmiszer vagy ruhafelajánlásokat, illetve beletartozhat még az idő és bizonyos szolgáltatások nyújtása is. A zsidó hagyomány szerint az embereknek a jövedelmük egy bizonyos százalékát jótékony célokra kell fordítaniuk. Ez általában 10%-ot jelent, amit mászérnek hívnak. Ők nagy általánosságban a 10-et tartják irányadónak, azonban a gazdagabbak esetében ez az érték lehet akár 20% is.
Nos, Maimonides, vagyis teljes nevén Moses ben Maimon, aki Rambam néven is ismert, egy kiemelkedő középkori zsidó filozófus, orvos és tóratudós volt. Ő a zsidó vallási gondolkodás egyik legnagyobb alakja, aki Kordobában, Spanyolországban született 1135-ben. A cedakára vonatkozóan Maimonides 8 szintet különböztet meg az adományozásban, amelyek közül a legmagasabb az, amikor az adományozó segít a rászorulónak önállóvá válni. Például munkát találni vagy kölcsönt adni egy üzlet elindításához. Fontos az is, hogy az adományozás méltóságteljes módon történjen, hogy ezáltal az adományozó ne alázhassa meg a rászorulót. A zsidó közösségek gyakran rendelkeznek cedaka alapokkal, amelyeket közösen kezelnek és osztanak szét a rászorulók között. Ezek az alapok segíthetnek a szegényeknek, a betegeknek, az árváknak és özvegyeknek, valamint támogathatják a közösségi infrastruktúrákat, mint például az iskolákat és a zsinagógákat. Emellett az egyének természetesen közvetlenül is adományozhatnak rászorulóknak vagy jótékonysági szervezeteknek. Fontos számukra, hogy az adományozás rendszeres és tudatos legyen, nem pedig csak alkalmankénti cselekedet. A zsidó közösségek gyakran szerveznek jótékonysági eseményeket, például adománygyűjtő vacsorákat, aukciókat vagy sporteseményeket, hogy pénzt gyűjthessenek különböző jótékonysági célokra. Mindezen törvény abban segít, hogy a társadalom peremére szorult személyeket megvédje, ezzel egy működő szociális hálót hozva létre. Most ejtsünk egy pár szót a már említett zsidó filozófusról, orvosról és tudósról, Maimonidesről és a hittételeiről. Maimonides élete során megfogalmazta azokat a hittételeket, amelyek nagy hatással vannak a modern judaizmus hitéletére. Egészen pontosan 13 pontról van szó, amelyek a következők. Isten létének hite. Hiszem teljes hittel, hogy a teremtő, alkotója és kormányzója mindannak, ami létezik. Ő egyedül alkotott mindent, ő egyedül tette, teszi és tenni fog mindent. Isten egységének hite. Hiszem teljes hittel, hogy a teremtő egyedül van és nincs hozzá hasonló semmiben. Ő az egyetlen és egyedi. Isten testetlensége. Hiszem teljes hittel, hogy a teremtő nem testi és nincs testformája, és nincs semmilyen fizikai hasonlósága a teremtett lényekhez. Isten örökké valósága. Hiszem teljes hittel, hogy a teremtő első és utolsó, nincs kezdete és vége. Isten egyedüli imádhatósága. Hiszem teljes hittel, hogy egyedül a teremtő méltó az imádatra, és senki más nem imádható rajta kívül. A próféták szavainak igazsága. Hiszem teljes hittel, hogy minden próféta szava igaz. Mózes prófétaságának felsőbbrendűsége. Hiszem teljes hittel, hogy Mózes áldott emlékű, a próféták legnagyobbja. Előtte és utána nem volt hozzá hasonló próféta. A Tóra isteni eredete. Hiszem teljes hittel, hogy az egész Tóra, amely most a kezünkben van, ugyanaz a Tóra, amelyet Mózes Istentől kapott a Sínai hegyen. A Tóra változhatatlansága. Hiszem teljes hittel, hogy ez a Tóra nem változik, és soha nem lesz más Tóra. Isten mindenhatósága és mindenütt jelenlévősége. Hiszem teljes hittel, hogy a Teremtő ismeri az emberek tetteit és gondolatait, és hogy ő mindent tud. A jutalom és büntetés. Hiszem teljes hittel, hogy a Teremtő megjutalmazza azokat, akik az ő parancsolatait teljesítik, és megbünteti azokat, akik megszegik. A messiás eljövetele. Hiszem teljes hittel a messiás eljövetelét, és bár késik, én minden nap várom, hogy eljöjjön. A halottak feltámadása. Hiszem teljes hittel, hogy lesz a halottak feltámadása, amikor a Teremtő úgy akarja. Áldott legyen a neve mindörökké, örökkön örökké. Maimonides hitelvei megerősítik a judaizmus alapvető hittételeit és vallási gyakorlatát. Maimonides a hittételek megfogalmazása mellett összegyűjtötte és egyszerűbb formába foglalta a zsidó törvényeket, valamint hátrahagyott többek között filozófiai művet, etikai és orvostudománnyal foglalkozó írásokat. Mindezeket racionalista szemszögből írva. Kétségtelen, hogy tekintélye mai napig érezhető a judaizmusban, illetve munkái időtlen értéket képviselnek a judaizmus teológiájában. Most beszéljünk a zsidó nemzetről. A zsidó nép komplex, sokrétű, történelmi, kulturális, vallási és etikai háttérrel rendelkezik. De kik is valójában a zsidók? A zsidók egy etnokulturális és vallási csoportot képeznek, akik általánosságban a judaizmust követik. A zsidóság eredete az ókori Izrael területéhez köthető, különösen Ábrahám, Izsák és Jákob bibliai alakjaihoz. A zsidók nem alkotnak külön emberfajt.
Ellenben az emberi faj része. Etnikai hovatartozásokat tekintve a zsidók különböző etnikai csoportokhoz tartoznak, mivel az évezredek során a világ számos részére szétszóródtak, és ott helyi közösségeket hoztak létre. Bár a zsidók eredetileg egy sémita nép. A zsidóságnak napjainkban két fő etnikai csoportja létezik. Az askenázi zsidók, valamint a szefárdi zsidók. Az askenázi zsidók eredetileg Közép- és Kelet-Európában éltek, illetve jiddis nyelvet beszéltek. A szefárdi zsidók eredetileg az Ibériai félszigeten éltek, azonban a 15. századi kiüzetések után Észak-Afrikába, a Közel-Keletre és Dél-Európába vándoroltak. Ők az askenáziaktól eltérően ladino nyelvet beszélnek. A vallási és törvény szerinti nézetek alapján zsidónak számít az, akinek az anyja is zsidó. A zsidóság ugyanis matrilineárisan öröklődik, ami azt jelenti, hogy ha az anya zsidó, a gyermek is zsidó. Illetve azok az emberek is zsidóvá válhatnak, akik egy hivatalos betérési folyamaton esnek át. Ezt giornak hívják. A betérés során a személy elfogadja a judaizmus hitét és gyakorlatait, ami által a közösség teljes jogú tagjává válik. A világ zsidó népessége jelenleg hozzávetőlegesen 15 millió főt tesz ki. Izraelben él a világ zsidó népességének legnagyobb része, mintegy 7 millió fővel. Az Egyesült Államokban hozzávetőlegesen 6 millió zsidó él elszórtan, de főként a nagyvárosokban, mint amilyen New York, Los Angeles és Miami. Az európai zsidó közösségek számos országban megtalálhatóak, különösen Franciaországban, az Egyesült Államokban és Oroszországban, ahol összesen valamivel több mint 1 millió személy él. Az említett országokon kívül több jelentős zsidó közösség van továbbá Argentínában, Brazíliában, Mexikóban, Kanadában, Ausztráliában és természetesen hazánkban, Magyarországon is. A zsidók közösségi élete gyakran a zsinagóga köré épül, ahol vallási szertartások zajlanak és közösségi programokat szerveznek. A közösség támogatása, az ünnepek megtartása és a közös istentisztelet fontos része a hagyományaiknak. A zsidó nép mindegy 2 évezredes történelme számos megpróbáló és közösségi összekötő kihívással, üldözéssel, népírtással és hatalmas tragédiával nézett szembe. A zsidó nép által használt nyelvek története hosszú és változatos, habár egyes korszakokban különböző nyelveket beszéltek és írtak, nem feltétlen tudná megértetni magát egy ma élő zsidó, egy más korszakban élő szintén zsidóval. Nos, nézzük a nép által használt nyelveket időrendi sorrendben. Az időszámításunk előtti 2. évezredben, vagyis a patriárkák korában a kánaáni nyelveket értették, ebbe tartozik egyébként az óhéber is. Az időszámításunk előtti 16. és 13. század között, vagyis az egyiptomi fogság és kivonulás idején egyiptomiul beszéltek és az óhéberi nyelvet használták. Az időszámításunk előtti 13. és 6. század között a bírák és királyok korában óhéberül beszéltek. Az időszámításunk előtti 6. és 4. század között, vagyis a babiloni fogság és a perzsa uralom ideje alatt arámiul és héberül beszéltek. Az időszámításunk előtti 4. és az időszámításunk utáni 1. század között, azaz a II. Templom korában arámiul, héberül és görögül beszéltek. Az időszámításunk szerinti 1. és 6. század között a római birodalom és a talmudi korszak idején arámiul, héberül, görögül és latinul is beszéltek. Az időszámításunk utáni 7. és 15. század között, vagyis a középkorban héberül, arabul, ladinóul és jiddisül beszéltek. Az időszámításunk szerint 16. századtól egészen napjainkig, vagyis az újkor és a modernkori időkben ivritül beszélnek, ami a 19. század végétől számít a modern héber nyelvnek, valamint használják bizonyos csoportok a jiddist, a ladinót és a hébert. De ezeken kívül bizonyos helyi nyelvek is felbukkantak a történelmi befolyások hatására, mint amilyen például az angol, a német, a francia és az orosz. A már említett askenázi és szefárd zsidók a nép 2 nagy kulturális és etnikai csoportját képviselik. Ezeknek történelme, hagyományai és vallási gyakorlatai különböznek. Az askenázi zsidók eredetileg Közép- és Kelet-Európában éltek, beleértve Németországot, Lengyelországot, Oroszországot és Magyarországot. Az askenázi zsidók hagyományos nyelve a jiddis, amely egy germán alapú nyelv, héber és arámi szavakkal keverve. Tipikus ételeik közé tartozik a gefilte hal, a koglóf és a bégel. Napjainkban az askenázi zsidók relatíven nagy közösségekben élnek az Egyesült Államokban,
Kanadában, Európában és Ausztráliában. Nos, a szefárd zsidók eredetileg az Ibériai félszigetről származnak. Sokan a már említett Észak-Afrikába, Közel-Keletre, Dél-Európába és az Ottomán Birodalom területére vándoroltak. A szefárd zsidók hagyományos nyelve a ladino, vagy más néven a judeo-spanyol, amely egy spanyol alapú nyelv, héber és arámi szavakkal keverve. A szefárd kultúra szintén gazdag zenei és irodalmi hagyományokkal rendelkezik. Ezek között vannak például a ladino dalok és mesék. Tipikus ételeik közé tartozik a hárire leves, a kuszkusz és a borekasz. A szefárd zsidók vallási szokásai eltérnek a sabbati szokásokban, az ünnepekben, az imaformákban és a rituálékban. Napjainkban a szefárdok közösségei Izraelben, Észak-Afrikában, a Közel-Keleten, Dél-Európában, valamint az Egyesült Államokban és Latin-Amerikában élnek. Míg az askenázi zsidók története főként Európához kötődik, a szefárd zsidók története az Ibériai félszigethez, a Közel-Kelethez, valamint Észak-Afrikához kötődik. A judaizmus és a zsidó kultúra különböző közösségeiben számos jellegzetes megjelenési forma és öltözködési szokás alakult ki, amelyek vallási, kulturális és történelmi jelentéssel bírnak. A fejfedők között ott van a kipa, vagy héberül jármulke. Ez egy kis kerek fejfedő, amelyet elsősorban a zsidó férfiak viselnek. A hagyomány szerint a fej fedvetartása egyfajta tiszteletadás Istennek. Nos, különböző típusú kipák léteznek, amelyek anyaga, színe és mérete eltérő lehet. A szövet kipákat hétköznap szokás viselni, a bársony kipákat formális alkalmakon, míg a szatén kipákat esküvőkön és ünnepeken szokás viselni. A strájmel egy prémes kalap, amelyet elsősorban haszid zsidók viselnek sabbaton és ünnepnapokon. A strájmel viselésének szokása az askenázi zsidó közösségekből származik, illetve az ortodox haszid közösségekben ennek különböző formáit viselik. Az ortodox zsidó férfiak gyakran viselnek kalapot a kipa fölött, ilyen többek között a fedóra. Ezen kalapok viselete egész egyszerűen szokássá vált az európai és ortodox közösségekben. Most nézzük a hosszú pajászt, vagy más néven a pejotot. A Tóra szerint a zsidó férfiaknak nem szabad levágniuk a hajukat a halántékuknál. Ezzel kapcsolatban a Mózes 3. könyvének 19. fejezet 27-es versét idézik, amely így szól: ne nyírjátok le halántékotokról a hajat, és ne csúfítsd el a szakállad végét. Ez az előírás az ortodox és különösen a haszid zsidó férfiak körében figyelhető meg. A pajász vagy pejot hossza és stílusa közösségenként változik. A hosszúra hagyott szakáll az Isten félelem és a hagyomány tisztelet jele, ahogy ezt olvashattuk is. Emellett a hosszúra hagyott szakáll szintén az Isten félelem és a hagyomány tisztelet jele. A cicesz vagy más néven a tallit katan egy 4 sarkú ruhadarab, amelyre rojtok vannak erősítve. A Mózes 4. könyve 15. fejezet 38-as, 39-es és 40-es verse így szól: szólj Izrael fiaihoz, és mondd meg nekik, hogy csináljanak bojtokat a ruhájuk szegélyére, nemzedékről nemzedékre, és tegyenek a szegélyen lévő bojtokra kék bíbor zsinort. Arra való ez a bojt, hogy valahányszor ránéztek, emlékezzetek az Úr minden parancsolatára, teljesítsétek azokat, és ne csábítson el titeket se a szívetek, se a szemetek, amelyek paráznasságba vihetnek benneteket, hanem emlékezzetek, és teljesítsétek minden parancsolatomat, és szentek legyetek Istenetek előtt. Én az Úr vagyok a ti istenetek, aki kihoztalak benneteket Egyiptomból, hogy istenetek legyek. Én az Úr vagyok a ti istenetek. Nos, ahogy láthattuk, a bojtos ruházat egy emlékeztetőt jelent. Ezeket tiszteletből és istenfélelemből hordják a zsidók. Egyfajta megemlékezés gyanánt, amely az egyiptomi fogságokból való megmenekítés szimbolizálja. A tallit egy nagyobb imasál, amelyet a zsidók az imádkozás közben viselnek. Hasonlóan a ciceszhez a tallit szintén a parancsolatok megtartásának szimbóluma. Az ortodox és haszid zsidók gyakran viselnek konzervatív, egyszerű öltözetet, általában fekete öltönyt és fehér inget. Ezeket az egyáltalán nem feltűnő színű ruhadarabokat az egyszerűség és az alázatosság kifejezésére viselik. Valamint ez számukra a hagyományos európai zsidó öltözködési szokásokra való visszamutatás. A tefilin, vagy más néven filaktériák 2 kis bőrdoboz, amelyekben tóratekercsek vannak, és amelyeket imádkozás közben a homlokra és a karra erősítenek.
A Mózes 5. könyvének 6. fejezet 8. verse így szól. Kösd azokat jelként a kezedre, és legyenek fejdíszként a homlokodon. A 11. fejezet 18. verse pedig így szól. Fogadjátok azért a szívetekbe és lelketekbe ezeket az igéket. Kössétek azokat jelként a kezetekre, és legyenek fejdíszként a homlokotokon. A kittel egy fehér, hosszú köntös, amelyet különleges alkalmakon, például Jom Kipurron és esküvőkön viselnek. Ez a köntös a tisztasság és alázatosság szimbóluma. Nézzük a vallás szent napjait és ünnepeit. Ott van a sabbat, vagy szombat. Az időpontja hetente esedékes, péntek naplementétől szombat naplementéig. A jelentősége abban rejlik, hogy Isten a 6. napon megpihent. Ezért a szombat a pihenés és a szentelés napja. A sabbat során tilos a munka, és a napot imádsággal, tanulással és családi összejövetelekkel kell tölteni. Ott van a Rosh Hashanah, vagyis a zsidó új év. Ez Tisri hónap első és második napja. Az év kezdete és a 10 bűnbánó nap, azaz Aseret Temei Teshuva kezdete. Ezen a napon a világ teremtésének évfordulóját ünneplik, és megkezdik a lelki önvizsgálat időszakát. Ott van a Jom Kipur, vagyis az engesztelés napja. Ez Tisri hónap 10. napján esedékes. Ez az év legszentebb napja, a bűnbocsánat és a megbékélés időszaka. Ezt a napot szigorú böjt és imádság jellemzi. A célja a megtisztulás, illetve az Istennel való kapcsolat megújítása. Erről később még egy kicsit részletesebben fog beszélni. Ott van a Szukkot, vagyis a sátrak ünnepe. Ez Tisri hónap 15. és 21. napja között esedékes. Az izraeliták pusztai vándorlásának emlékére sátrakban laknak. Az ünnep alatt a 4 növény, a lulav, az etrog, a hadasim és az aravot megrázásával ünnepelnek. Ott van a Smini Átseret és a Szmicát Tóra. Esedékessége a Tisri hónap 22. és 23. napja. Ezek a Szukkot utáni ünnepek. A Smini Átseret az ünnepi időszak lezárása, míg a Szmicát Tóra a Tóra éves olvasási ciklusának befejezése és újrakezdése. Ott van a Hanuka, vagyis a fények ünnepe. Ennek esedékessége Kiszlév hónap 25. napjától számítva 8 napig tart. Ezt a jeruzsálemi templom újra szentelésének és a 8 napig égő olaj emlékére tartják. A Hanuka során minden este egyre több gyertyát gyújtanak a Hanukián, a 9 ágú gyertyatartón. Ott van a Purim. Ennek esedékessége Ádár hónap 14. napja. Ekkor a zsidók Eszter könyvének történetét ünneplik, amikor a zsidó nép megmenekült Hámán gonosz tervétől. Ekkor jelmezeket viselnek, megajándékozzák egymást és örömünnepet tartanak. Ott van a Pésza, vagyis húsvét. Ez Nisztán hónap 15. és 22. napja között esedékes. Ez az egyiptomi kivonulás emlékére tartott ünnep. Széder estéjén mácot, azaz kovásztalan kenyeret esznek, és elbeszélik a kivonulás történetét. Ott van a Sávuot, vagyis a hetek ünnepe. Ennek esedékessége Sziván hónap 6. és 7. napja. Ez a Tóra adásának ünnepe a Sínai hegyen. A Sávuot alatt tejtermékeket esznek, és a Tóra tanulása különös hangsúlyt kap. Ott van Tisá B'Áv, amely Áv hónap 9. napján esedékes. Ez a jeruzsálemi templomok pusztulásának és más tragikus eseményeknek az emléknapja. Ezen a gyásznapon szigorú böjtöt tartanak. Ott van a Jom Hacmaut. Ez az Izrael államának függetlenségi napja. Ennek esedékessége Ijár hónap 5. napja. Ezen napon Izrael állam megalapítását ünneplik, amelyet nem vallási, hanem nemzeti ünnepként tartanak. Ott van a Jom HaShoah. Ez a holokauszt emléknapja. Ennek esedékessége Nisztán hónap 27. napja. Ez az időszak a holokauszt áldozatainak emléknapja, amikor a mintegy 6 millió zsidó áldozatra emlékeznek. Ott van a Lag BaOmer. Ennek esedékessége Ijár hónap 18. napján van. Ez a Szfirá, vagyis a számlálás 33. napja. Ekkor van Rabbi Simon Bár Jocai halálának évfordulója, valamint a járvány megszűnésének emléknapja. Ott van a Tubi Svát, vagyis a fák ünnepe. Ez Svát hónap 15. napján esedékes. Ez a fák és a természet ünnepe, amely során gyümölcsöket esznek, illetve a föld termékenységére emlékeznek. Most térjünk át az ünnepekről és emléknapokról a zsidó naptárra. A zsidó naptár egy úgynevezett luniszoláris naptár, ami azt jelenti, hogy a hónapokat a hold fázisai, míg az éveket a nap mozgása szerint mérik. A zsidó naptár kezdete a hagyomány szerint a világ teremtésétől van.
ami a zsidó hagyományok és kultúra szerint a keresztény Gergely naptár időszámításunk előtt 3761-re tehető. Nos, a zsidó év 12 vagy 13 hónapból áll, attól függően, hogy szökőév van-e az adott évben. A szökőév 7-szer fordul elő 19 éves ciklusonként, és ilyenkor egy extra hónapot, Áder Seinit, vagyis második Ádert iktatnak be. A zsidó hónapok nevei és hozzávetőleges Gergely naptári megfelelőik a következők. Nisszán, március és április. Iyár, április és május. Sziván, május és június. Támuz, június és július. Áv, július és augusztus. Elul, augusztus és szeptember. Tisré, szeptember-október. Cesván, október-november. Kiszlév, november-december. Tévét, december-január. Svát, január-február. Ádár, február-március. A zsidó napok naplementétől naplementéig tartanak, tehát a napok kezdete az esti naplementéhez igazodnak. A zsidó naptár hete szintén 7 napból áll. A 7. nap a szombat, vagyis sabbat. A hónapok a holdfázisokhoz igazodnak. Átlagosan 29,5 nap hosszúak, tehát ekképpen 29 vagy 30 naposak. Egy átlagos év 12 holdnapból áll, ami összesen 354 vagy 355 nap. A szökőévben a 13. hónap, vagyis második Áder beiktatásával az év 383-384 napossá válik. Mivel a zsidó naptár holt hónapokból áll, de az ünnepek napévhez kötöttek, szükséges a szökő hónap beiktatása a naptár szinkronizálása érdekében. A szökőéveket a 19 éves ciklus alapján állapítják meg, ahol 7 alkalommal van szökőnap. A zsidó naptár, azaz a Haloach haivri rendszere a tóra és a rabbinikus irodalom alapján alakult ki. Az első hónap neve Nisszán, ami a tóra szerint az egyiptomi kivonulás hónapja. Így a vallási naptár az egyiptomi kivonuláshoz kapcsolódik. A naptár részleteit később rabbinikus döntések és hagyományok pontosították, illetve idővel módosítások is történtek. Most nézzünk meg a számos szent nap és ünnep közül egyet, amely sokak szerint a legfontosabb a judaizmusban. Ez nem más, mint a már említett Jom Kipur. A Jom Kipur jelentése szó szerint az engesztelés napja. A Jom napot, míg a Kipur engesztelést jelent. Ezt egészen pontosan Rosh Hashanah, azaz a zsidó új év utáni 10. napon tartják. Ezen a napon a zsidók bűnbánatot gyakorolnak, és engesztelést keresnek az előző évben elkövetett bűneikért. A Tórában található egy történet, amely egészen pontosan a Mózes 3. könyvének 16. fejezetében olvasható. Ekképpen az engesztelés napjának eredete Mózes idejéből származik, amikor Áron a főpap engesztelést végzett a nép bűneiért a szenteiben. Az engesztelés napján végzett szokások között ott van a böjt, az ima, bizonyos vallási gyakorlatok és a már említett fehér ruhák hordása. A teljes böjt szerint a Jom Kipur napján a hívők 25 órás böjtöt tartanak, amely magában foglalja mind az étel és ital fogyasztásának tilalmát. Ez az úgynevezett teljes böjt napnyugtától napnyugtáig tart, és magában foglalja a mindennapi tevékenységek korlátozását is. A Jom Kipur előestéjén tartják a Kol Nidreimát, amely a fogadalmak feloldásáról szól. A Neilá az ünnep záróimája, amely során a hívők engesztelésért könyörögnek. Ez a nap a bűnbánat, azaz a tesová, az önvizsgálat és a megbánás időszaka. Ekkor szokás, hogy az emberek bocsánatot kérnek egymástól az elkövetett bűneikért. Most nézzük a zsidó temetési szokásokat. A zsidó temetési szertartások és gyászszokások mélyen gyökereznek a judaizmus vallási előírásaiban. Ezek a szokások különleges tiszteletet és kegyeletet fejeznek ki az elhunyt iránt, miközben vigaszt és támogatást nyújtanak a gyászoló családnak. Ezek értelmében az elhunytat a lehető leghamarabb kell eltemetni, általában 24 órán belül, hogy elkerüljék a test szennyezését, amely tiszteletlenség a szemükben. A zsidó temetések egyszerűek és szerények. A gazdagság vagy társadalmi státusz nem befolyásolja a temetés módját. Az elhunytat egyszerű, fehér lámvászonból készült halotti ruhába öltöztetik, és egy egyszerű fakoporsóba helyezik. A halott rituális mosdatását egy külön társaság végzi, amely egy speciális csoport a közösségen belül. A halál beállta után mindig lennie kell egy személynek, aki folyamatosan őrzi a testet, amíg el nem temetik. Ezt hívják smirának, és ez a halott iránti tisztelet jele. Ekkor az őrző a somer imákat mond, vagy zsoltárokat szaval a test mellett.
A temetés előtti gyászszertartás során egy rabbi beszédet mond, amelyben megemlékeznek az elhunyt életéről. Ekkor elhangzik a gyászolók imája. Miután az elhunytat a fakoporsóba helyezik, azt nem zárják le szögekkel, hogy az mihamarabb szétestve a test gyorsabban visszatérhessen a földbe. Miután a koporsót a föld alá helyezik, a gyászolók gyakran 3 lapát földet dobnak a koporsóra, ezzel kifejezve búcsújukat és tiszteletüket. A zsidó vallás tiltja a test bármilyen módon való megsértését, így például a hamvasztást is. A testet épségben kell eltemetni. A zsidó vallás kerüli a túlzott, nyilvános gyászkifejezéseket és az öncsonkítást, amelyek egyes más kultúrákban jelen vannak az ilyen alkalmakon. A temetés után a gyászolók 7 napig tartó gyászidőszakot tartanak, amit sívának hívnak. Ez idő alatt otthon maradnak, nem dolgoznak és fogadják a látogatókat, akik együttérzésüket fejezik ki és támogató jelenlétükkel vigasztalást nyújtanak. A temetés utáni első 30 nap időszaka a fokozatos visszatérés ideje a mindennapi élethez. Habár a gyászolók ekkor általában még tartózkodnak a társasági eseményektől és az örömteli tevékenységektől. A judaizmusban az elhunyt halálának évfordulóját minden évben megtartják, megemlékezve róluk. Ezeken a megemlékezéseken gyakran gyertyát gyújtanak és elmondják a Kaddish imát. A már többször említett sabbat a zsidók számára a hét szent 7. napját jelöli, amely számukra a legfontosabb nap. Mivel Isten a 7. napon megpihent, a zsidók is ezt teszik. Ez szerintük ugyanis a test és a lélek megújulásának szent napja. A zsidó törvények tiltják a sabbati munkavégzést. Az olyan tevékenységek, mint az üzletkötés, a pénzköltés, a vásárlás, a házi munka, a vezetés, az elektromos áram használata, vagy akár a telefon használata nem ajánlott számukra. Azt, hogy pontosan mi számít tiltottnak, nagyban befolyásolja, hogy melyik vallási közösséget nézzük. A kóser törvények szabályozzák a zsidó étrendet. A Tóra és a zsidó törvény szerint minden zöldség, gyümölcs, gabona és olajos magvak kósernek számítanak. Ha azonban húsról van szó, a kóser állat az, amelyik kérődzik és amelyiknek hasított patája van. A kóser állat többek között a szarvasmarha és a juh. Míg a nem kóser állatok közé tartozik többek között a sertés, a kutya, a nyúl és így tovább. A kóser állatokat egy bizonyos séhita módon kell leölni, amelyet képzett szakemberek csinálnak egy elképesztően éles kés segítségével. A levágás végén minden állatot kivéreztetnek, ugyanis a vér elfogyasztása tiltott a zsidók számára. Manapság a kóser élelmiszereket bizonyos kóserboltokban lehet megvásárolni. Ez egy fontos téma a hívők számára, ugyanis nagyon sok olyan étel van, amelyek fogyasztása számukra nem megengedett, és amelyek elfogyasztásával nagy tiszteletlenséget mutatnának ki. Beszéljünk egy kicsit a zsinagógákról, vagyis a zsidó imádati helyekről. A második szent templom időszámításunk szerint 70-es lerombolása után a zsinagógák a zsidó isten tisztelet központjává váltak. Minden zsinagógában található egy tóra szekrény. Itt tartják a tóra tekercseket. Egy bima, az emelvény, ahol a tórát olvassák. Egy ner tamid, az örök mécses, amely folyamatosan ég, és Isten jelenlétét szimbolizálja. Egy mizrach tábla, az a fal, amely kelet fele néz Jeruzsálem irányába. És természetesen ülőhelyek. Nos, a zsinagógák nem csak vallási szertartások helyei, hanem a közösség életközpontjai is. A zsinagógák építészete is jellegzetes, gyakran tartalmaznak díszes művészeti elemeket és héber feliratokat. Egészen pontosan nem lehet meghatározni, hogy mégis hány zsinagóga lehet világszerte, azonban becslések szerint több ezerről beszélhetünk. A rabbik a zsidó vallási vezetők és tanítók. Bár a rabbinikus hagyomány a Tanach által tárgyalt időkre nyúlik vissza, azonban a modern rabbinátus a második templom ideje után alakult ki, különösen a Talmud szerkesztése során. A rabbi szó jelentése tanító vagy mester. Ahhoz, hogy valaki rabbi lehessen, elsősorban mély ismeretet kell szerezni a Tanachról, a Talmudról és a rabbinikus vallási szövegekről. Ez jellemzően sok-sok évnyi tanulást és képzést jelent egy jesivában, illetve rabbinikus szemináriumban. Emellett a jelöltnek egy meglévő rabbi által történő szmicát vagy rabbinikus felavatást kell kapnia. A bár micva jelentése a parancsolat fia, míg a bat micva jelentése a parancsolat lánya. A bár micvák olyan alkalmak, amikor a zsidó fiatal fiúkat 13 éves korukban, amikor elérik a vallási értelemben vett felnőtt kort,
Egy szertartás keretein belül a zsidó közösség teljes jogú tagjaivá avatják. A lányok esetében a bat micvá 12 éves korban történik. Ez a szertartás általában tartalmazza a Tórából való felolvasást és a közösségi felelősségek átvételének szertartását. Ezek a fogadalmak és intézmények alapvető szerepet játszanak a zsidó vallási és közösségi életben. Nos, a judaizmus egy meglehetősen összetett, vallási és kulturális értelemben vett gyöngyszem a modern társadalmunkban. A hit megértéséhez természetesen nem elegendő egyetlen délután, azonban érdemes alaposan utána járni és megérteni, hogy mi is ez a vallás, amely nagyban befolyásolta és befolyásolja a modern társadalmunkat. Nos, bár a gyűlölködés nem vezet célra, azonban a megértés minden ajtót kinyit. A videó végéhez értünk. Remélem hasznosnak találtad az anyagot. Amennyiben támogatni szeretnéd munkánkat, iratkozz fel, légy csatornatag, támogass minket szuper köszönettel, valamint egy vélemény kifejtő hozzászólással. Ezáltal a videó több emberhez is eljuthat. Köszönöm, hogy velem tartottál. Amennyiben tetszett a videó, lájkold és oszd meg a barátaiddal, ha érdekesnek találtad. További kellemes napot. Sziasztok!